Sziasztok, szép estét, napot, üdvözlök mindenkit. Csatorna alapítója vagyok, és a Redész karakterének megformálója. Ez most egy különlegesebb videó lesz, mint az eddigiek. Már előbb el szerettem volna vele készülni, de ez mostanra sikerült csak végre. Tudjátok, bár szeretek túléléses tartalmakkal foglalkozni, de vannak más egyéb halaszthatatlan elfoglaltságaim is, és olykor az alkotásra, a fejezetek videók megtervezésére, rendelkezésre álló időt szinte nullára csökkentik bizonyos tényezők is, mint például mikor forró napokat kell átvészelni egy 28-29 fokos szobában, vagy amikor a világunkkal kapcsolatos hírek teljesen leangolnak. Mindezeken túl Erdész történetét idáig csak olyan viszonylagos stúdiós körülmények között tudtam csak elkészíteni meghatározott időpontban. Egy-két havonta, egy-két napos időablakban. És ha akkor bármi fontos dolog közbe jött, akkor már csak a következő, vagy rosszabb esetben az utáni hónapokban volt rá lehetőségem. Ez az időablak volt érvényes a tartalmak feltöltésére is, ugyanis olykor a videók több gigabyte-nyi méretűek, és a jelenlegi mobilnetem nem a legstabilabb és nem a legalkalmasabb erre. Ahogyan a csatorna ismertető videójában is majd szerepelni fog, úgy itt is megemlítem, hogy a kezdeti tartalmak a túléléses témakör kedvelvén túl főleg azon honfitársaknak és más országok állampolgárainak szólnak, akik olyan országokba járnak, vagy olyan helyen élnek, ahol nagyobb eséllyel történhetnek negatív természeti események, hatások. Ilyen helyek lehetnek például a folyó Kártere és annak közelében lévő területek, a Gárpát környéke, hegyvidéki és lehetősebb úthálózatok, területek, trópusi, szubtrópusi vidékek. Kezdetben a negatív természeti eseményekkel kapcsolatban lesznek nagyrészt olyan egyszerű, túlélős tartalmak, amelyek szinte maguktól értetődőek. Talán az egyszerűségük és magától érthetőségük miatt nem foglalkoznak vele annyira más tartalomgyártók. De be kell látni, hogy olykor jó rendszerezni az egyszerű, jelentéktelennek tűnő információkat is, hogy egy nem várt alkalom során hiba nélkül flottul alkalmazhassuk őket. Ezzel a mostani témával kapcsolatban sem találtam az internetes keresőben sok információt, de egy oldalon keresztül sem. Ez nem jelenti azt, hogy nem lehet ilyen a további oldalakon, más idegen nyelvű csatornáknál, vagy esetleg a későbbiek során létrejövő tartalomszolgáltatóknál, ahol napra készebb eszközök és módszerek is lehetnek. Ezért arra biztatok mindenkit, akik kedvelik a túlélés témakörét, hogy a lehető legszélesebb körben tájékozódjon a felelhető túléléses információkkal kapcsolatosan. A hosszabb ismertető után térjünk is rá a mai témára, ami Erdész történetének még el nem készült 10. részében is szerepelni fog majd egy egyszerű formában. Ebben a 10. részben a vízről lesz szó. A vízről, ami a mindennapi életünket biztosítja, és több csodálatos természeti képződmény létrejöttéhez is nélkülözhetetlen, ám hosszan tartó iránya és más esetekben a súlyos többlete a legrosszabb rémálmainkat is felülmúlhatja. A víz alkalmatlan a legpusztítóbb természeti erőink egyikévé válhat, mivel a lesőzések során lehulló csapadék mennyiségét nehéz előre pontosan meghatározni. Ezért tudnak kialakulni a villámárvizek. Megfigyelhető, hogy minél nagyobb mennyiségű a csapadék, aminek el kell fújnia, és minél lejtősebb a terület, annál intenzívebb egy áradás sodrása. Ne feledjük,
Azért, mert egy térdig érő sodrást biztonságosnak ítélünk meg, akkor még a gyerekeknek, a gyengébb fizikai állapotban lévő időseknek és a kisebb testi állatoknak akár halálos veszedelem is lehet. Most pedig nézzük, hogy milyen fontos, életmentő és hasznos tevékenységet végezhetünk egy villámáradás során. Ha villámáradáskor egy épületben vagyunk, és a víz kezdené elárasztani, első és legfontosabb, hogy mielőbb szigeteljük a vízzel érintkező testrészeink. Ha vannak mentőmellényeink, vegyük fel őket, ezután áramtalanítsuk az épületet, még ha lámpát is kell használnunk a továbbiakban ez miatt. Tudniillik sok háztartási, irodai és üzleti felhasználásra szánt műszaki cikkbe víz kerülhet, és onnan elektromos feszültség indulhat ki. A vízzel érintkező testrészeink szigetelésére használhatunk például több réteg erősebb, nagy méretű szemetes zsákot, amik a háztartásokban és a cégek többségénél általánosságban elérhetők. Miután az épületet áramtalanítottuk, győződjünk meg róla, hogy a szomszédság is tisztában van az áradás tényével, veszélyével, majd helyezzük víztől védett helyre az értékeinket. Ha az épület gyengébb anyagból készült, ami kérdésessé teszi, hogy meddig állhat ellen a víz erejének áztató hatásának, akkor mielőbb hagyjuk el. Amennyiben lehetőségünk van rá az áradás középpontjához viszonyítva, ellentétes irányban hagyjuk el az épületet. Ha ez az szükséges, akkor a földszinthez legközelebb eső ablakon másszunk ki, vagy ereszkedjünk le, majd menjünk száraz biztonságos helyre. Többek közt itt is jelentősége lehet majd egy későbbi videóban tárgyalt témának, amit egyszerűen csak előzetes információnak nevezek. Jelen helyzetnél az előzetes információ annyit jelent, hogy az adott település honlapján esetleges elérhető óvóhely elérhetőségeit korábban már feljegyeztük, és egyéb más fontos helyszíneket is a településen vagy a környékén. Ne feledjük, ne hagyatkozzunk teljes mértékben és kizárólag a mobil kommunikációs és navigációs eszközeinkre, mert nagyon kellemetlen meglepetéseket is átélhetünk miattuk. Ugyanis még ha fel is szereljük a legmodernebb minden időjárási viszontagságot és erőhatást elviselő szokokkal, akkor sem 100%, hogy a hálózatok minden időben a rendelkezésünkre állnak majd. Sőt, természeti csapások helyszínén nagyobb számú segélykérő esetén akár túlterhelté is válhatnak a hálózatok. Visszatérve a korábbi példához, mivel rendelkezünk a megfelelő előzetes információval, akár el is indulhatunk egyből célirányosan, vagy dönthetünk úgy, amennyiben fizikailag és lelkileg alkalmasnak érezzük magunkat rá, hogy maradunk a területen és segítünk, akinek csak tudunk. Következzék pár általános tevékenység, majd pedig az egyik legextrémebb és legveszélyesebb, a sodrásban való haladás. Amennyiben az utcán már tért fölé érő erős sodrású vízben, tájékoztassuk róla az adott ország segélyhívó központját. Éjszakai órákban a környéken élőket riasszuk fel, ha erre a segélyhívó központból megkérnek minket, hogy extrémebb esetben, amikor többen is úgy ítéljük meg, hogy a hirtelen emelkedő víz nagy eséllyel be fog törni majd a házakba. Csak legvégső esetben menekülés vagy életmentés miatt haladjunk át elősebb sodrásokon, mentőmellény megfelelően rögzített biztosítókötést és egy támaszkodást, víz alatti kutakodást és mentést elősegítő, lehetőleg elektromos áramot nem vezető rúd pózna segítségével, valamint a vízzel érintkező testrészeink szigeteltségével. Egyéb esetben maradjunk távol a sodrásoktól. Ne feledjük,
Bizonyos országokban nem csak békés édesvízi halak élnek a vizekben, és a sodrásban a víz felszíne alatt tárgyak is ütközhetnek nekünk, amik kibillenthetnek az egyensúlyi helyzetünkből, és sérülést okozhatnak. Biztosító kötélként használhatunk normál kötelet, parakordzsinót, de megfelelően több rétegben összekötve a műszaki cikkek elektromos csatlakozókábelei is megfelelőek lehetnek. Még szükség esetén a járműveinkből a biztonsági éveket is ki lehet vagdosni. Sodrásban való haladáskor maradjunk távol villanyoszlopoktól, lehetőség szerint ne alatta haladjunk, és kísérjük figyelemmel őket, mert a sodrásban lévő tárgyak és a vihartevékenység megrongálhatják őket. Ha egy elválasztott helyet erős sodráson keresztül kell elhagynunk, és nincs senki a sodrás partján, vagy gyengébb sodrású résznél, akinek oda tudnánk dobni a kötelet, akkor rögzíteni kell a kötő egyik végét egy stabil tereptárgyhoz olyan magasságban, hogy kifeszítve mindenképpen a víz felszíne felett legyen. Ezután a korábban már említett tárgyak segítségével el kell jutni a sodrás partjára, vagy gyengébb sodrású részhez. Ilyen gyengébb sodrású részek vannak az épületek, valamint a nagyobb tereptárgyak azon oldalai mentén, amelyeket nem tud érni közvetlenül az áradat. Azon túl, hogy végig biztosan tartjuk a kötelt, biztonság érdekében érdemes a szabad végét az övünkhöz, vagy a derekunkhoz rögzíteni. Ha nem érjük el a kívánt területet, több próbálkozás után sem, próbálkozunk távolabb, más helyeken. Amint elérjük a kívánt területet, szedjük le magunkról a kötelet, és rögzítsük ebben az esetben is valami stabil tereptárgyhoz. Ha csak egyedül vagyunk, akkor is. Ha nem egyedül vagyunk, a gyerekeket és az időseket segítsük át elsőként a kiépített útvonalon. Életerős, jól úszó, mentőmellényes felnőtteknek ajánlatos a legutoljára átkelni. Ha bármilyen biztonságos módon lehetőség adódik rá, akkor mindenki csatlakoztasson magát átkeléskor a kifeszített biztosító kötélhez. Amennyiben a víz szintje nem emelkedik, vagy csak nagyon lassan, akkor ne terheljük túl esetlegesen a biztosító kötelet, feleslegesen és egy időben egyszerre csak 2 ember haladjon át. Ezek után ejtsünk pár szót a mentő mellényekről is. Ha ilyet vásárolnánk, akkor fontos, hogy a testőrünknek megfelelőt válasszunk. 3 fajta szabványbesorolású életmentő mellény közül van lehetőség választani, amiknek a szabványbesorolását leírom a videó alatti szöveges részben, és egy internetes oldal linkjét is mellékelem a szabványbesorolásokról. A szabványbesorolásnak a mellényen szerepelnie kell. Ezeken túl olyan színű mellényt kell vásárolnunk, aminek vagy az alap narancssárgás kiemelő színe van, vagy rikító zöldes árnyalata van. Egyéb más színű mellényeket ne vegyünk vészhelyzeti felhasználásra. Úgy gondolom, azokat csak a megfelelően biztosított sportolási tevékenységekhez készítik, ahol nem a környezetből való kitömésen van a hangsúly. Ezen kívül a saját mellényeimnél megfigyelhető, hogy van rajtuk egy fényvisszaverő négyzet és jelzősíp is. Végezetül térjünk rá a járműből való menekülésre, ami ugyanolyan veszélyessé válhat, mint a sodrásban való haladás. Ha a járműben ér minket az áradás, menjünk a járművel az elválasztott út szintjénél magasabban fekvő helyre, ha látunk ilyent. Itt is jelentősége lehet a korábban említett előzetes információnak. Történetesen, ha megnéztük utazás előtt az útvonal és környékének jellegzetességeit, elképzelhető, hogy rendelkezhetünk használható információval.
Ha nincs magasabb terület a környéken, akkor a legközelebbi kereszteződésnél vagy keresztútnál forduljunk le és menjünk távolabb az áradástól. Ne kockáztassuk a jármű motorját, elektromos rendszereit a nagyobb vízben. Ha leállt a motor a víztől és van rá lehetőségünk, akkor még a járműben vegyük fel a mentő mellényünk és szigeteljük a vízzel érintkező testrészeink. Ezután hagyjuk el a járművet a sodrás közepéhez viszonyított ellentétes irányban, és menjünk távol a sodrástól. Természetesen, amennyiben úgy ítéljük meg, hogy biztonságosan végre tudjuk hajtani, akkor távozás előtt áramtalaníthatjuk a járművet. Ha a jármű már sodrásban van, és viszi az árazat, mielőtt vegyük magunkra a mentő mellényünk, ha van. Testrészeink szigetelésével ne foglalkozzunk, mert ahogy a Baleset Megelőzési Bizottság írásában is szerepel, 1-2 perc átlagosan az időtartam, amíg egy jármű elmerül a vízben. És bár itt nem 100%, hogy a jármű el is fog merülni, de nem tudhatjuk biztosan, milyen gyorsasággal emelkedik esetlegesen a vízszintje, ezért jobb mielőtt a jármű tetejére menekülni az ablakokon keresztül. A sodrás erejétől nem biztos, hogy ki fogjuk tudni nyitni az ajtókat. A Baleset Megelőzési Bizottság leírását, amiben a süllyedő kocsiból való menekülést részletezik, a videó alatt szereplő leírás vége felé egy internetes link formájában elérhetővé teszem. Ritkább eset, de ha a járművet, amiben vagyunk, az oldalánál fogva sodorja az árazat, a sodrás folyási irányával ellentétes oldali ablakokon érdemes a tetőre mászni. A másik oldalnál akár egyből a jármű és a víztömeg alá is kerülhetünk, ha a jármű elakad valamiben és a sodrás felborítja. A jármű tetején mindenkinek magának kell meghozni a döntést az adott helyzet körülményeit figyelembe véve, afelől, hogy hogyan cselekszik a továbbiakban. Vannak, akiket a jármű tetejéről mentettek áradás során. Én a magam részéről, ha látnám, hogy szinte ugrásnyi távolságra van a sodrás partja, minden erőmmel elrugaszkodnék a jármű tetejéről, ellenkező esetben kivárnék, talán közelebb kerül a jármű a parthoz, és közben figyelemmel kísérném az áradás útvonalát is. Majd amennyiben azt látnám, hogy a víz távolabb egyre jobban kiszélesedik, mint egy tó vagy nagyobb folyó, még a kiszélesedés előtt elrugaszkodnék a járműtől a legközelebbi part irányába, és minden erőmmel próbálnék kiérni a partra. Mindezeken túl, amiben lehet segítsük a mentés végző hatóságok munkáját. Lehetnek olyan helyek, ahol a hőkamerákkal és radarokkal felszerelt helikopterekkel vagy drónokkal végzett kereséshez esetlegesen toboroznak a kisebb számú mentőegységhez segítőket. Ha alkalmasnak találjuk rá magunk, mint fizikailag, mind lelkileg csatlakozzunk. De kérés és felhívás nélkül is segíthetünk, ahogyan egy 2 testvér a 2 Mind Warehouse YouTube csatorna videójából. Ne legyünk közönyösek, legyünk olyanok, mint a 2 testvér. Köszönöm a figyelmet, maradjunk biztonságban. Sziasztok!